Indul a nemzetközi részvénymustra. A megmérettetésen jelen vannak többek között az óriási közműcégek, nagyotugró biotech vállalatok, fürge IT-társaságok, na és persze a válság sújtotta lemaradók. Az esélyekről szakértőinket kérdezzük. Kapcsoljuk a stúdiót. És itt van velünk a vonalban Barát Tibor, az Erste Befektetési ZRT vezető üzletkötője. Szevasz Tibor, jó reggelt! Jó reggelt kívánok, szervusztok! Tesla! Így van, így van. Hát ha most nem is a 8-as épületből szóló hírekkel tudok szolgálni, mármint a Teslával kapcsolatban, viszont igazi high-tech cégként már itt április 3-ára kihozta az első negyedévi értékesítési számait, ugye tehát januártól március végéig, amiben ugye azt közölte vasárnap este Palo Altóban, hogy 25 ezer darab járművet tudott értékesíteni, ami 69%-os növekedés az egy évvel ezelőttihez képest. Ez egyébként egy természetesen egy csúcs, illetve valamivel magasabb is, mint amit a szakértők vártak. Tehát úgy tűnik, hogy a Tesla jó úton van ahhoz, hogy az eredeti céljának megfeleljen. Ugye az volt, hogy 6 hónap alatt 50 ezer autót szállít ki. Hát ugye fél időben a felét sikerült már megtennie. Ugye ez azért is pozitív, mert az elmúlt időszakban ezek az értékesítési darabszámok, ezek általában inkább csalódást okoztak, tehát most ugye sikerült ezt módosítani, illetőleg hát a cég ugye hamarosan már, ugye azért fontos, hogy bizonyítsa a cég, hogy valóban egy tömegtermelést el tud indítani, hiszen a Model 3-as júliusi elindulása óta, július elindulását val kezdődően, ugye amikor szeptembertől ugye lesz majd a sorozatgyártás, hát ott ugye írtózatos darabszámokat ugye terveznek eladni, ott összességében évente már 500 ezer darabra kívánják ezt felfuttatni, ugye ebben az olcsóbb és hát az eddigiekhez képest ugye olcsóbb típussal, mint korábban. Hogy ezt el tudja érni a Tesla, hát ez elsősorban, ugye, ahogy a szakértők fogalmaznak, ez az akkumulátor gyártásától függ, amit ugye ő saját maga fog megvalósítani az úgynevezett gigafaktoriában. Hát a piac ezzel szemben, ezzel kapcsolatban egyébként jelenleg ugye optimista, tehát a céget például 45 milliárd dollárra értékelik a jelenlegi részvényárak mellett, ugye ezen 278 dolláros részvényár, ami azt jelenti, hogy csak ilyen kevesebb, mint 1 milliárd dollárral van elmaradva a piaci értéke, mondjuk a Fordéhoz képest. Hát, de igen, az amerikai részvénypiacon láttunk már ilyen dolgokat. A számok egyébként mit mutatnak, még mindig veszteségesek? Amit persze lehet arra fogni, hogy most egy csomó pénzt elköltenek beruházásra, ami majd aztán később visszajön, de nagyon veszteséges a Tesla? Hát a veszteség az megvan, mondjuk a mértéke az folyamatosan csökken, illetőleg hát ugye a tömegtermelés beindulásától várják alapvetően a robbanást, ugye a profitabilitás robbanását. Hát ott nagyságrendileg egy ilyen 10 millió forint értékű értékben, tehát csak úgy összehasonlításként, ugye erre az évre összesen ugye fél év alatt 50 ezer, egy évre 100 ezer autót kívánnak eladni, jövőre már ugye 500 ezeret, igaz, hogy kisebb marzsal, viszont hát ugye a darabszám az ugye egyszerös. Persze. Tehát a profitabilitás az onnantól kezdve ugye. Hát majd meglátjuk, kezdődne. Azért Elon Musk mondott egy jó pár nagyot, meg mindig vannak jó akciói, hogy fenntartsa az érdeklődést a befektetőkben. Na de mi a helyzet? Igen. Na bocsánat, még csak itt az Elon Musk-kel kapcsolatban legutoljára, amit azt hiszem talán pont múlt hét végén hallottam a vonatjával kapcsolatban is, ugye, hogy már melyik cég is szintén valamelyik nagyobb nyugat-európai cég érdeklődik, azt hiszem talán a Lufthansa, ugye, ami ez a hát valaki időkapszulának hívja, valaki vonatnak, ami ugye sűrített levegő hiányában ugye utazik, és 1200 kilométerre. A vákumvonat, igen. Vákumvonat, amivel egy csomó esetben ugye ki tudná váltani a repülőgépeket is. Tehát tényleg ugye vannak álmai, vagy vágyai. Hát kíváncsian nézzük, hogy majd mit sikerül ezekből ugye megvalósítani. Mi a helyzet a ProSiebennel? No, hát ugye közeledünk itt, illetve hát egy
pár papírnál már ugye a DAX komponensek közül, például a Daimler-nél ugye volt is osztalék fizetés, és akkor hát érdemes ezért egy picit ugye szemügyre venni a ilyen szempontból is a német papírokat, és hát ugye a DAX komponensek közül a ProSiebenSat.1 cég az, aki a legnagyobb osztalékhozamot fizeti 4,7%-kal. Egyébként ugye itt májusban, és hát most technikailag is úgy néz ki, hogy kitört a papír árfolyama fölfelé, ugye itt egy 2015 végén kezdődő esőtrend ért véget novemberben, januárban még billegett a papír, hogy a 40 eurós ellenállást át tudja vinni, és akkor ez mostanra sikerült, tehát áttörte itt a 20-30 és a 200 napos mozgóátlagot is, és hát a mi elemzőink értékeléseink szerint egy érdemes ugye beszállni a papírba, egy 48,8-as eurós célárat fogalmazunk meg a papírra. Itt két kisebb ellenállási szint van, a 41,6-41,9, majd a 44,5 és a 44,6 közötti szintek, de alapvetően ugye kimondottan pozitívak vagyunk. Fundamentálisan is egyébként a cég, tehát ugye ez volt a technikai rész, fundamentálisan nézve is a cég szépen fejlődik. Például csak az eredménye, az árbevétele 17%-kal, az EBIT eredménye 10%-kal növekedett, és hát a piaci várakozásokkal egybehangzóan ezt az ütemet fönn is tudja tartani. A piaci értékelések alapján az elemzők 77%-a vételre ajánlja, még 23%-a javasolja csak tartásra, és a ezen konszenzusos átlag az 45,5 eurós célára a piacon, ami 12%-os felértékelődés, tehát illetve hát az osztalék mértékében is ugye azt várjuk, hogy egyébként ez még növekedni fog, az idei 1,9 euró, ami ugye ez a 4,7%, jövőre már 2,1 eurós osztalékot fog fizetni a cég, tehát azt gondoljuk, hogy ebbe is ugye érdemes belépni, tehát most már ugye tulajdonképpen belépni, tehát nem is, hogy belépési pontot keresni, mert az már megvan, hanem belépni, és akkor legfeljebb, hogyha valaki nagyon óvatos, akkor egy stoppot mondjuk ilyen 38-8-as eurónál elhelyezni. Illetőleg hát ugye a másik német papír, akinél szerintem ugye érdemes, aki még nem tette meg a héten ezt megtenni, ugye ez a Deutsche Bank, akinél most csütörtökön zárul a tőkeemelés, illetőleg kedden pedig a jegyzési jogokkal lehet utoljára kereskedni, és hát véleményem szerint ugye a jegyzési jogok lezártát követően, tehát ez már a szerdai nap, a papírra ez az eladó nyomás, ami rendszeresen visszatért, ugye, tehát 16 euró alá visszaverte az árfolyamot, ez meg fog tudni szűnni, ugye a konverziós lehetőség kizárása miatt, ugye sokan azt tették, hogy akinek jegyzési joga volt, az inkább ugye eladta a jogot, és ugye két jog plusz a jegyzési ára, 11,65 eurós ár, az adja ki gyakorlatilag a piaci árat, tehát ahogy ez a lehetőség megszűnik, onnantól kezdve szerintem a papír már nem fog tudni visszaesni a 16 eurós szintek alá, és hát a bankszektort, ahogy láttuk, ugye az Európában már ugye az idei évben sokkal jobban teljesítettek, mint tavaly a részvények, illetőleg hát a jövőt illetően is szerintem mondjuk egy hasonló jövőkép előtt állhatnak, mint az amerikai bankok voltak ugye az elmúlt egy évben. Na hát akkor figyeljük akkor a Deutsche Bankot is. Azt szerintem most keddig bezárólag meg kell venni. Jó, jó, figyeljük. Köszönjük szépen, Tibor. Szép napot, jó munkát nektek. Köszönöm szépen, viszont kívánom. Szervusz. Barát Tiborral beszélgettünk, az Erste befektetési ZRT vezető üzletkötőjével, Tesla, ProSieben, Deutsche Bank, Deutsche Bankra keddig tehát egy vétel. Az ajánlás innen, megyünk tovább. A nemzetközi részvénymustra mai fordulója ezzel befejeződött. Nem sokára újabb indulókkal ismerkedhetünk meg.